Már a nyakunkon van március 15-e, és ilyenkorra mindenki igyekszik, hogy valami kis magyar nemzeti dolgot állítson elő, és most is ez történt, ugyanis nálunk itthon érhető el legelőször a fesztiválnak a 2026-os Chronobike kiadása, ami azért érdekes, mert a távol-keleti gyártásnak bizonyos részei kicsit megcsúsztak, ugye belelógtunk a kínai új évben meg ilyesmibe, és ezért egész Európában csúszás van belőle, viszont Magyarországon már több mint egy hete elérhető a 2026-os Chronobike magyar kiadása. Ezt fogjuk most előbb megnézni, ugyanis a többi darab majd nagyjából egy hónap múlva lesz a boltokba, viszont őket is meg fogom említeni, de csak a folytatásban. A tavalyi Chronobike-os kiadás nagy siker volt, és pont ezen felbuzdulva most a forgalmazó kétszer annyit rendelt, úgyhogy aki esetleg tavaly lemaradt róla, az szerintem idén meg fogja tudni találni a számításait. Egyrészt több boltban is lesz elérhető, másrészt kétszer annyi darab is érkezett, de a tavalyihoz képest egyébként ezek teljesen máshogy néznek ki, ez sokkal biciklisebb lett. Az előző kiadásra többen is azt mondják, hogy hát az nekik jobban tetszik, sokkal jobban letisztult, és ebben egyébként én nem tudok kritikát megfogalmazni, mert szerintem is így van, hogy a tavalyi kiadás önmagában ott a tokforma volt az, ami szerintem egy kicsit érdekes volt, sokkal nagyobbnak tűnt annak ellenére, hogy egyébként méreteiben ennél kisebb volt, ugyanis ez most 46 mm-esre sikerült, viszont ebben én vélem felfedezni és érzem azt a fajta biciklis DNS-t, amit önmagában ez a teljes Chronobike sorozat szeretne nekünk bemutatni, és képviselni, és ami ugye itt van nálam, az egy magyarországos limitált kiadás, viszont először nem erről szeretnék beszélni, hanem volt lehetőségem egyébként megnézni a többi nem limitált, vagy egyébként másmilyen különleges, esetleg nemzetközi limitált darabot is. Először beszélünk azokról, már csak azért is, mert egyébként 27 különböző kiadás érkezett, sőt, hogyha nagyon akarom, akkor igazából 34, de vannak olyan különleges kiadások, ami egyébként dupla szíjas szetben érkezik, és akkor most olyankor minek tekintsük, azt most egy kiadásra tekintsük, vagy kettőnek, ha egynek számoljuk, akkor 27, hogyha kettőnek számoljuk, akkor 34 darab kiadás. A legegyszerűbb kiadások egyébként a 20-754-es cikkszám alatt érkeztek, ugye ez 6 féle szín. Idén a különlegesség az, hogy mindegyik 200 méteres vízállósággal érkeznek, koronazárral, és az olcsóbb kategória, tehát ezek is ásványi üveggel, viszont érkezik belőlük 8 darab gumiszíjas is, ezek sokkal színesebbek. Ebben meg lehet találni egyébként mindenféle olyan szint, amiről korábban is gondoltatok. Ezeken kívül léteznek még speciális verziók, ilyen a 20-756-os, a 20-757-es, a 20-758-as, a 20-759-es és a 20-60-as. Létezik belőle a 20-761-es, ez egy nemzetközi limitált verzió. Ezen kívül egyébként érkezik belőle még 3-3 connected verzió is, 3 fémszíjas és 3 gumiszíjas, és végül a legutolsó cikkszám a 20-764-es, pedig a magyarországi limitált kiadás, ami ugye azért is érdekes, mert az általános verziókkal szemben extra szíjjal érkezik, ugye a különleges verzióknál, meg a limitált verzióknál van plusz szíj, és pont ezért a magyarországi limitált verziónál is van hozzá egy fehér szíj, ami egyébként tök jól néz ki a fehér számlappal együtt, és ezekhez a különleges szetekhez érkezik egy szíjcserélő eszköz is, és ez is része a készletnek természetesen. Ami nekem ebben a kiadásban végtelenül tetszett, az, hogy a fémszíjnak van egyfajta ilyen hajtáslánc vagy biciklilánc hangulata. A tokján még egyébként nekem nagyon tetszik az, hogy ilyen nagyon mogorva, szálhúzott felületek vannak rajta végig, és ezt egy picit megtörve kapott egy kis samfordot, tehát hogy a letört szélek kaptak tükörpolit, és egyébként még a végszemeknek a külső része is, a belső nem, a belső az ilyen szintén ilyen nagyon mogorva, de a külső az szintén megkapta ezt a kis apró finomságot, és az egyetlen kritika egyébként ez az óra felé, a fém színak egyébként a zárja lehet, mert hogy az konkrétan az ilyen, az csak lemezből van. Így is úgy gondolom, hogy egyébként ebben az árban nagyon-nagyon sok minden fér. Tehát, hogy kapsz egy nagyméretű 46 mm-es órát, ami egyébként meglepő módon tök kényelmes, amiben természetesen ugye kvarc kronográf szerkezet van, ugye ebben az árban azért más nem annyira férhet bele. Zafír kristálya érkezik, és a kristályon van ugye egy érdekesség, belülről kapta meg a fesztiválnak a logóját, tehát hogy ez itt most nem a számlapon van.
Azt hiszem TikTok kommentben érkezett, hogy ez így matrica, meg minden, de természetesen ez nem matrica. Az, hogy egy óragyártó cég tudjon belülről üvegre nyomtatni, az nem akkora truváj. Magyarországon is van olyan cég, aki tud belülről üvegre nyomtatni. A speciális verziókon ugye a belső lünetta az ilyen szivárványos színű, meg mit tudom én. Itt a magyar verzión szerencsére a trikolornak a színei vannak. A tavalyi verzióban csak a segédszámlapoknak a színei utaltak erre, hogy ez most ilyen magyar limitált, meg minden. Itt szerintem sokkal hangsúlyosabb, ez ebben a formában jobban is néz ki, ami egyértelmű, hogy a számlapok itt sokkal zsúfoltabbak, tehát így sokkal inkább ilyen nagyon eszközórás a történet, de ha megnézitek egyébként az összes mutatóban van egy kis piros, tehát bármelyik segédszámlapon lévő mutatón is van piros, illetve a másodperc mutatón is, és a stoppernek a másodperc mutatója vége is piros, viszont az óra és a perc mutatók azok pedig nem, hanem azok lumineszkálnak, és minden egyes mutató egyébként, ami kapott pirosat, az áttört, tehát egyik mutató sem teli ezek közül. Tartalmaz még ilyen kis apró finomságokat a számlap, még mint például a kék szint, ami a lünettáról visszaköszön a segédszámlapokra, és egyébként még a dátumablaknak a keretére is, aminél lényegében négyszögesítik a kört, tehát megnézitek, hogy kör alakú önmagában a dátumkivágás, hogy illeszkedjen ehhez a hangulathoz, hogy a segédszámlapoknak ugye mindegyik ilyen köríves, viszont maga a dátumablak az körben kezdődik, ha már dátumablak, akkor be négyszögesítették, és így még azért egyszer fehérből a kéken átmegy pirosba, úgyhogy a piros még egyszer meg tud jelenni a számlapon. Szerintem ez egyébként zseniális. A belső lünettának a recézése nekem még nagyon tetszett. Itt voltak azok, akik azt mondták, hogy ez ilyen, meg olyan, meg amolyan, meg emilyen sorjás. Lehet, hogy egyébként a makrolencse alatt látszott ilyen, én itt szabad szemmel semmi hasonlót nem vélek rajta felfedezni. Meglepő, hogy a kvarc szerkezet mellett is ez egy nagyon nehéz óra. Tömege alapján még akár azt is elhinném, hogy az maga az óra automata. Természetesen egyébként nem az, és a nehézségével egyenesen arányosan úgy gondoltam, hogy a vastagsága is megy vele, de egyébként nem, ez csak 14 mm-es, az átmérője pedig érdekes, hogy ellenkező adatok jelentek meg róla, és az elmúlt néhány hétben átnéztem a cégnek az összes hivatalos PDF kommunikációját, és a magyar forgalmazónak a hivatalos kommunikációját is, sőt egyébként voltak kérdéseim olyanok is, amikre a gyár válaszolt ma, végül itt a videó előtt egy órával, úgyhogy ilyen érdekes köröket futottunk, mert megpróbáltam minden egyes információból a legpontosabbat kiszedni, ugyanis voltak egymásnak eltérő dolgok a különböző sajtóanyagokban, úgyhogy jöttek visszajelzések. Maga a TOK 46 mm-es, volt olyan sajtóanyag, ahol 46,6 mm-re jelölték, ez nem igaz, tehát hogy simán csak 46-os, de mondjuk magában 0,6 mm-t így mérjen ki az, akinek két anyja van, tehát hogy így hagyjuk már. A tavalyi toknak önmagában a vége sokkal szélesebb volt, és ezért így ilyen kicsit ilyen platformos volt a vége, ott ilyen szögletesebb is volt a tok, ott nagyobbnak érződött, itt viszont ez a tok viszont tényleg nagyobb annál a verziónál fél milliméterrel, de sokkal jobban egybe van, sokkal kerekebb, és miközben fölveszem, és a csuklómon van, nem tűnik egyébként olyan hatalmasnak. Akik egyébként 40 fölötti órákat hordanak, ilyen 42-44-eket, ők ebbe belemehetnek, akiknél az órák véget érnek a 3-asok végén, azok szerintem ne is próbálkozzanak vele, nekik hatalmas lesz. A koronazár ugye, mint mondtam, egy újdonság ezen a kiadáson, és ezzel kapcsolatban semmi extra nincs, rendes menetes koronazár lefelé kioldod, és akkor utána tudsz a különböző funkciók között váltani, mint ahogy bármilyen más rendes óránál. Ugye felső gombra indítod, megállítod, az alsó gomb pedig reseteli önmagában a funkciót. A benne lévő indexeknek egyébként meg tök olyan hangulata van, mint hogyha tríciumgázzal töltött csövek lennének, legalábbis ott szoktak ilyenféle indexek lenni, de egyébként ezek nem azok. Most, hogyha erre még rátették volna a pálcika indexeket, akkor az tényleg szerintem maga lett volna a káosz, szerintem ez így teljesen rendben van. És akkor a vége még a kiadásoknak az áráról szerettem volna beszélni. Ugye a legolcsóbb ásványüveges gumiszíjas verziókat már 90.900 forinttól be lehet szerezni. Ennél drágábbak ugye a fémszíjas verziók, azok 98.900 forintba kerülnek. A speciális kiadások 131.900 forintba, míg a nemzetközi limitált a 3 szíjjal a 141.900 forintba kerül, a Connected Watchok pedig 161.900 forintért érhetőek el. És ennek az extra szíjjal érkező magyarországos limitált kiadásnak az ára pedig 136.900 forint, és mindegyik elérhető lesz országszerte a jobb Festina forgalmazó
forgalmazóknál, meg főleg akik egyébként rendeltek belőle, mert úgy tudom, hogy vannak olyanok, akik lemaradtak róla. És ahogy látjátok, ugye a hátlemezén mindegyik darab sorszámozott, és az a megtiszteltetésért, hogy az egyes számú darab itt lehet nálam, és ez nem csak erről a posztitról derül ki, hanem természetesen a hátlemezébe is bele van marva a sorszám, úgyhogy én nagyon örülök, hogy az első darab az hozzám érkezhetett, és hogy én forgathattam vele. És a magyarországos limitált kiadás még abban is különbözik a többitől, hogy egyedi magyarországos dobozban érkezik, így a nemzeti színeinkkel. Szeretem azt, amikor a forgalmazó gondol ilyenre, hogy egy ilyen külső dobozt legyártatni, azért mégiscsak jót tesz az embernek, hogy nem ilyen általános dobozba kapja meg, hanem egy kicsit még jobban testre szabjuk a kiadást, és ez szerintem főleg ebben az árkategóriában egy tényleg apró, de nagyon figyelmes részlet. Úgyhogy ez az, amiket én el szerettem volna mondani erről az óráról, meg erről az egész óra családról és az új Chronobike megjelenésről. Elméletileg a Connected Watch-okról még majd külön egy másik hosszú videóban szintén fogunk találkozni, és arról szintén fogunk beszélni, azt megint ráengedjük egy nagy tesztre. Viszont egyelőre most maradjunk a magyarországos limitált kiadásnál. Érdekel, hogy mit gondoltok róla, és találkozunk legközelebb.